elkezdem azért az elejénél mégiscsak, mert hát meg kellett születni ahhoz, hogy legyek. 1920. május 29-én születtem Budapesten. Mindig egész életemben gyakorlatilag, azon kívül, hogy hosszú éveket kellett külföldön töltenem, attól eltekintve mindig ezen a környéken laktam. A Rákóczi út 63-ban születtem, ami innen körülbelül 100 méterre van. Úgyhogy ez a nagy pályafutás, amit befutottam életemben a Rákóczi úttól a Munkás utca, a 7. kerületi Munkás utcáig. Az édesapám orvos volt, ez itten az orvosi diplomája, amit a feleségem Katika talált meg. Én nem is tudtam, hogy ez megvan, ez valahol a szekrény alján volt, szépen becsomagolva, és ő megtalálta, és egy pár évvel ezelőtt karácsonyi ajándékra bekereteztette, és felakasztotta ide nekem. Első idegen szó, amit megtanultam, az első latin szó, nem idegen szó, mert németül már kisgyerekkorom volt, megtanultam, volt egy német nevelőnöm, amikor 2-3 éves voltam, úgyhogy amikor iskolába kerültem, akkor már körülbelül egyformán tudtam beszélni németül és magyarul. És hát ez a nyelvtudás, ez egész életemben azt hiszem, hogy a legnagyobb érték, amit meg tudtam szerezni magamnak, és amit a szüleim is mindig támogattak, mert mint író és műfordító, és egy ideig mint újságíró, hát ennek óriási hasznát vettem, ez volt tulajdonképpen az alapja a munkámnak, úgyhogy hát még ma is, 90 éves korom után, még ma is azért folyékonyan beszélek a magyarral együtt 6 nyelven. Az első latin szó, amit megtanultam kisgyerekkoromban, az a numerus clausus volt, az átszám. Amikor én 1 éves voltam, 21 éves koromban, 1921-ben, akkor hozta az akkori kormány a Európa 20. századának az első úgynevezett faji törvényét, vagy kirekesztő törvényét, a numerus clausust, ami megszabta, hogy csak egy bizonyos szám kerülhet be az egyetemre a zsidó vallású vagy zsidó származású gyerekek közül. És hát ez egy óriási handicap egy gyereknek az életében, hogy kisgyerekkora óta tudja, hogy ahogy az édesapám, meg a mamám is mondta nekem, hogy neked mindig kitűnő tanulónak, tiszta kitűnő tanulónak kell lenned, hogy meglegyen a reményed arra, és a lehetőséget, hogy felvegyenek az egyetemre. A terveknek megfelelően és az elképzeléseknek megfelelően valóban kitüntetéssel érettségiztem 1938-ban, és végig első elebitől az érettségig mindig tiszta kitűnő tanuló voltam, úgyhogy úgy láttam és reméltem, hogy semmi akadálya nem lesz annak, hogy fölvesznek az egyetemre, és orvos lett belőlem. Ám de 1938-ban egy néhány hónappal, talán egy hónappal vagy másfél hónappal az érettségim előtt szavazta meg a parlament az első úgynevezett zsidó törvényt, ami az addiginál is sokkal jobban korlátozta a zsidó származású gyerekeknek a felvételét az egyetemre, és hát ennek következtében az történt, hogy nem vettek fel az egyetemre. Hiába volt kitüntetéses érettségi bizonyítványom, nem vettek fel az egyetemre. És én, hát tulajdonképpen a zsidósághoz azon kívül, hogy hát egy zsidó származású magyar, budapesti magyar polgárcsaládban születtem, nekem tulajdonképpen semmi közöm nem volt, őszintén megvallva vallásosak se voltunk, sohasem a szüleim, sem én, és az első zsidó törvény előtt
azok, akik áttértek katolikus vagy református, tehát keresztény hitre, azok előnyben részesültek, és azokat azért könnyebben felvették az egyetemre. És hát a szüleim mondták nekem, hogy hát tekintettel arra, hogy ez a helyzet, ők nem akadályoznának engem abba, hogyha én ennek érdekében áttérnék akár a katolikus, akár a református vallásra, és bár soha életemben, mondom, nem voltam vallásos zsidó, és nem volt semmi ilyen, hát, közös emlékem se, én valahogy ettől azért viszonyogtam, mert valahogy úgy éreztem, hogy hát ezzel a sorstársakkal szembefordulnék, és valahogy ezt úgy méltatlannak éreztem, és azt mondtam, hogy én nagyon remélem, hogy így is, tekintettel arra, hogy kitüntetéssel érettségiztem, föl fognak venni az egyetemre. Hát persze nem vettek föl. Úgyhogy hát valami máshoz kellett fogni, és végül is egy ismerősünk révén, családi ismerettség révén bekerültem az Óbudai Filtex textilgyárba textilfestő tanoncnak. Úgyhogy mai napig is megvan még a textilfestő segédlevelem, mert még a segédségig is eljutottam. De hát őszintén megvalva nem rajongtam ezért, mert nem ez volt az életcélom. 1940. februárjának utolsó vasárnapján, hát ez feledhetetlen, az ember egész életében emlékezik a dátumra, az utolsó vasárnap ki akartam menni korcsolyázni a Városligeti bűjégre, és a gyalog mentem végig az Andrássy úton, szép idő volt, és összetalálkoztam egy volt tanárommal, aki kérdezte tőlem, hogy mit csinálok, és mondtam, hogy hát textilgyárban dolgozom, textilfestő, akkor már segéd voltam. És azt kérdezte, hogy szeretem-e csinálni. Mondom, hát csinálom, mert valamit kell csinálni, de én tulajdonképpen szerettem volna tovább tanulni egyetemen, és erre nem volt lehetőség. És ő mondta, hogy tudomására jutott, hogy akkori angol mandátum alatt lévő Palesztina, tehát ilyen félig pedig gyarva angol uralom alatti területben, ott az angolok hát nagyon vigyáztak arra, hogy a zsidó és az arab lakosságnak a létszáma az azonos maradjon, tehát emiatt nagyon korlátozott volt a bevándorlás, és nem lehetett oda egykönnyen bevándorló engedélyt, úgynevezett certifikátot, úgy nevezték ők az angolok, egy bevándorló certifikátot kapni. Én eddig soha nem is gondoltam arra, hogy oda menjek, de azt mondta, hogy most van egy olyan lehetőség, hogy diákok részére, egyetemisták részére úgynevezett egyetemi certifikátot, olyan 8-10 darabot küldtek Budapestre, méghozzá Pozsonyból, mert ezt akkor már hát ilyen függetlenné lett, és akkoriban hát már ilyen német bábkormány alatti Szlovákiából nem engedték, oda küldték ezeket a certifikátokat ottani zsidó diákok részére, ám az ottani ilyen nagyon erősen német barát kormány már nem engedte ki őket ezzel se, és miután ezek nem névre voltak adva, ezek a certifikátok, hanem név nélküli engedélyek voltak, azzal a megkötéssel, hogy 1940. december 30-áig érvényes, hogy ne vesszenek kárba, átküldték Budapestre, és ő neki ez tudomására jutott, és ha érdekel, akkor tud ebből egyet nekem valószínűleg szerezni. Hát én soha életemben nem gondoltam arra, hogy oda menjek, de hát ez
mint váratlan lehetőség, mint tanulási lehetőség, rettetesen felizgatott, és természetesen nem mennem ki a jégre korcsolyázni, hanem rohantam haza, és a szüleimnek mondtam, hogy ez a lehetőség adódott. És hát a szüleimmel megtanácskoztuk a dolgot, és hát egyetlen gyerek voltam, és már háború volt a világban, de mégis hát azt mondták a szüleim, ha én úgy gondolom, hogy ez megoldja valamilyen módon az életemet és az élet lehetőségeimet, ők nem állnak ellened ennek, és nem ellenkezik, és a család összeadta, mert egy bizonyos összeget be kellett fizetni egy éves egyetemi tandíjat, meg még valamilyen összeget lefizetni a certifikátért. Szóval röviden hozzájutottam ehhez az engedélyhez. Ez volt, mondom, február utolsó vasárnapján, és március 30-án vonatra tudtam ülni. Körülbelül 10 lehettünk a csoportban, ezek között voltak budapestiek, meg voltak vidékiek, és megérkeztem Hajfára, ahol jelentkeztem a másnap reggel a műegyetemen, és bemutattam az irataimat, de hát én egy szót se tudtam héberül beszélni, a jóformán a betűket se ismertem tisztességesen, úgyhogy úgy döntöttem, és hát ezt tanácsolták ott a egyetemen is, hogy először tanuljak meg héberül, tanuljam meg a nyelvet, és a következő évfolyamot, ami október végén, november elején kezdődik, ott azzal kezdjem a tanulást. És hát megpróbáltam mellékesen, egyrészt megpróbáltam megtanulni a nyelvet, azon kívül hát valamit dolgozni is, hogy valami pénzt keressek, és valamiből megélhessek, mert akkor már háborús idők voltak. Voltam éjjeli őr, voltam portás, voltam, ügynököltem mosóporral, meg nem tudom én milyen rovarítószerekkel, rettenetesen utáltam, minden távolabb állt tőlem, minden közelebb állt tőlem, mint az üdökölés. Hogyha becsengettem egy ajtón, és hát elkezdtem a mondókámat mondani, akkor, és becsapta előttem az illető asszony az ajtót, hogy nem kell, akkor fellélegeztem, hogy nem kell elmondanom, hogy miért ajánlom ezt a rovarítószert, amiről tudtam, hogy nem ért semmit. Amikor hát gyakorlatilag Magyarország is belépett a háborúba a Hitler oldalán, azzal, hogy a Szovjetunió, hogy átengedték a német csapatokat Jugoszláviába, és később pedig hát ugye a Szovjetuniónak hadat üzentek. Mi úgy gondoltuk, hogy az egyetlen tisztességes, mi ötönként jelentette a diákokat, akikkel jó barátságban, és ilyen mondom, ilyen kvázi testvéri közösségben éltünk, úgyhogy amit kerestünk valamit, mert csináltunk műszaki rajzokat, meg mindenféle munkát vállaltunk, amit mellékesen lehetett, és úgy éreztük, hogy az egyetlen tisztességes dolog, hogyha nem csak a másoktól várjuk a világban, hogy a Hitler ellen harcoljanak és legyőzzék a fasizmust és a nácizmust, hanem kutya kötelességünk a magunk érdekében, a szüleink, a barátaink élete érdekében, sőt Magyarország érdekében is meggyőződések szerint az, hogy nem a Hitler mellett, hanem a Hitler ellen harcolni, és abban az időben, a francia összeomlás után, még Anglia volt az egyetlen résztvevő ország, amelyik fegyveresen harcolt a nácik ellen, mert a Szovjetunió is csak valamivel később
avatkozott be a háborúba, amikor a németek megtámadták a Szovjetuniót, akikkel az elején még szövetségben voltak. Palesztinában ott kaptuk egy pár hónapos kiképzést, és Szíriába kerültünk, először egy Deir ez-Zor nevű városba, viszonylag nagyobb város volt, ahol egy gyönyörű szép híd ívelte át az Eufráteszt, és hát mi magyar fiúk elbűvölten néztük ezt a hidat, és elneveztük Erzsébet hídnak, mert egy hasonló jellegű függő híd volt, és egy alkalommal minket vezényeltek oda a katonai forgalmat irányítani. Úgyhogy arra gondoltam, és arra beszéltünk, hogy hát mit szólnának a szüleink ahhoz, hogyha tudnák, hogy mi, mint angol katonák, Szíriában, egy szíriai városban, az Eufráteszen, egy hídon mi vagyunk a katonai rendőrök, akik irányítják ott a forgalmat. Na szóval ez egy rövid ideig tartott ez, és utána az én szakaszomat, ez egy egyszerű műszaki alakulat volt, az én szakaszomat átvezényelték egy Rakka nevű kisvároskába, ahol a volt francia idegen légiós erődben ott szállásoltak el minket, szörnyű körülmények között, mert amikor a franciák kivonultak onnan, hát akik mondom, hogy nem a De Gaulle-féle szabad francia sereghez, hanem a Vichy kormány seregéhez tartoztak, akkor a folyó túlpartjáról lebombázták az erődöt, úgyhogy félig romokba volt az erőd, és ami még szörnyűbb dolog volt, az egyetlen kútba sót öntöttek, úgyhogy mi ott a Eufrátesz vizét ittak a folyók, bementünk minden nap motorcsónakon a folyó közepére, és onnan viszonylag tiszta vizet mertünk, és azt valamilyen gyógyszerrel vagy fertőtlenítővel még fertőtlenítettük, és azt ittuk. A kútnak a vizét azt csak mosakodásra tudtuk használni. Gépfegyverfészkeket építettünk a folyó partján, hogyha esetleg onnan jönne a támadás, azt kivédjek. Aztán később pedig egy híd épült az Eufráteszen, és annak az építésébe vettük részt, de a fő munkák, legalábbis az én fő munkám, az én csoportomnak a legfőbb munkája, az egyetlen kompnak a kezelése volt. Meg is írtam az egyik könyvemben, meg egy novellában is, hogy a Agatha Christie-nek van egy regény, van egy könyve, az egyetlen könyve talán, ami nem krimi, meg is mutatom, megvan valahol, itt kell lenni. Itt van. Szemüveg nélkül nem láttam. Ez. Az Agatha Christie-nek a férje, a Melluan nevű régész volt, és a háború előtti időszakban ők ásatásokat végeztek Mezopotámiába, tehát Szíriába is, ezen a részen az Eufrátesz mentén, és az Agatha Christie is elkísérte a férjének, a Jack Melluannak a csoportját, és a gazdasági ügyeket intézett, meg úgy segített nekik a munkában, és erről írt egy könyvet, hogy Így éltünk Mezopotámiában címen. Ez az egyetlen olyan könyve, ami nem krimi, hanem az ottani életüknek és kalandjaiknak a leírása, és ottan írja azt, hogy eljutottak egy Rakka nevű kisvárosba, és leírja, hogy az milyen, és hogy ott volt az egyetlen hosszú
több száz kilométeres szakaszon az egyetlen átkelési lehetőség az Eufráteszen, azon a ócska rozog a kis kompon, és azon mentek ők is át az Eufráteszen, és mit tesz Isten, hogy alig néhány évvel később, ez közvetlenül a háború előtt volt ez az útjuk, alig néhány évvel később én voltam egyike azoknak az angol katonák, brit katonáknak, akik azt a kompot kezelték az Eufráteszen. A mi századunkat egy idő után feloszlatták, egy év után, és különböző helyekre vezényeltek minket, és engem pedig Egyiptomba vezényeltek egy akkor létesítendő újabb térképész századhoz. Úgyhogy egy ideig Egyiptomba voltunk, egy idő Kairó közelébe, Kairó mellett, azután egy időben a líbiai határ közelébe is kerültünk, amikor ott voltak a nagy harcok, hát az olasz gyarmat volt, és hát ott a határon már egyiptomi területen ott volt a híres el-Alamein-i csata, ami forduló, épp olyan fordulópont volt a ottani hadműveleteknél, mint a Stalingrád a szovjet hadseregnél, a szovjet fronton. Utána azután a századunkat áthelyezték Olaszországba, úgyhogy átkerültünk Olaszországba, és ott szolgáltam a háború végéig. Az már aztán nagyon szép időszak volt, és én különösen nagyon jól éreztem magam ott, mert hát jól beszéltem olaszul, úgyhogy ott rengeteg barátom volt, sőt, hát még valami szerelem is volt, úgyhogy még ma is jóba vagyok azzal a réges-régen nyugdíjas doktornénivel, aki akkor 8. gimnázista nagy szerelem volt. Ennek a doktornőnek a legjobb barátnője, aki akkor is a legjobb barátnője volt, aki 8. gimnázista, egy nagyon értelmes, nagyon helyes, nagyon kedves kislány volt akkor, hát most már ő is egy 87 éves hölgy, és a férjével is aztán később nagyon összebarátkoztam. Ő kiváló művész volt, a olasz tévének volt rendezője, és az egész világon úti filmeket készített, azon kívül kiváló, hát teszek már, kiváló fotóművész volt, és a legutóbb harmadik kiadásban megjelent regényemnek a címlapjára is az ő képe került, és közben akkor halt meg éppen, előtte itt volt nálunk látogatóban, úgyhogy itt van a könyvben, itt olaszul is. Itt benne van a könyvben, hogy a borító képe az Ember útja, Sandro Spina olasz művész alkotása, és ide pedig olaszul még sikerült utolsó pillanatban betenni ezt a feliratot, hogy In memoria del mio amico Sandro Spino, Sandro Spina barátom emlékére. És itt a falod van ugyanez a fénykép, az ő eredeti fényképe, amit 10 év óta, vagy most már 12 éve van a dolgozószobám falán, ha megfordulsz, látod ugyanezt a képet. Azt láttam, hogy az akkor még meglévő angol és francia gyarmati világa a közel-keleten és a közép-keleten
az se volt egy csodálatos dolog, és az se volt fenékig tejfel. Hát azt láttam, hogy például a dél-afrikai katonáknál, katonaságnál, akik részt vettek, ugye, mint a brit birodalom egyik tagja a háborúban, külön voltak a feketék, külön voltak a fehérek, és a fehérek szóba se álltak a feketékkel, nem ültek le velük egy padra, ha a vonaton utaztunk valahova, akkor felállították egyszerűen a feketéket, hogyha nem találtak maguknak ülőhelyet, mert azokat nem vettek emberszámba. És ugyanezt tapasztaltam a franciáknál is, ahogy az arabokkal bántak annak idején. Tehát én meg voltam győződve arról, hogy ennek a régi gyarmati világnak és kizsákmányolásnak véget kell vetni, és a szocializmus az lesz a megoldása a világnak. Hát ezt alátámasztották, mondom, a személyes tapasztalataim, és az is elsősorban, amit például Egyiptomban láttam, ahol szörnyű szegénység volt, ahol kislányok, 8-10 éves kislányok árulták saját magukat, és kisfiúk jöttek az ember után, és próbáltak eladni koszos zoknit, vagy akármit, és hogyha nem akartam venni, akkor azt mondták, hogy de van neki lánytestvére, azt is megkaphatom. Szóval borzasztó világ volt az még akkor, és hát arról van is egy fényképem, egy jellemző arra a korra, amit ezt az albumot különben, ezt még katonakoromban kezdtem összeállítani, még Egyiptomban, és itt van az a kép, ahol azt láttam, hogy a Kairói utcán, itt ezen a képen látszik, ahogy három ilyen arab munkás megy az utcán, és a fejükön visznek egy óriási szekrényt, ugyanis ez is azt mutatta, hogy a három embernek a munkaereje az olcsóbb volt, mint hogyha benzin, mint az ember, mint a benzin, vagy pedig a lóerő, tehát a lóerőnél is az emberi erő az olcsóbbnak számított. Úgyhogy hát ezek ilyen... Hát magyar könyvhez sajnos nem nagyon tudtam hozzájutni, úgyhogy 5 évig a katonazsákomba vittem magammal a Horváth Jánosnak a Magyar Versek könyve című vaskos kötetét, és a Thomas Mann Varázshegyének második kötetét, mert az valahogy megmaradt nekem, annak a magyar fordítását, csak azért, mert az magyar nyelven volt, és ezt a két könyvet olvastam 5 évig állandóan, úgy, mint ahogy a vallásos ember a Bibliát olvassa, hogy ahol kinyitottam, ott kezdtem olvasni, csak azért, hogy magyarul olvashassak. Mert ott különben csak
angol és Egyiptomban pedig angol és francia nyelvű könyvekhez jutottam, Olaszországban meg olasz könyvekhez, és más magyar könyvhöz nem jutottam, mint ez a kettőhöz, amit állandóan olvastam. Arra emlékszem, hogy egyszer Alexandriába bementem egy ilyen antikváriumszerű könyvesboltba, hát mindig nézegettem a könyveket, és a könyvek közt a polcon egy vékony füzetnek, vagy egy kis vékony könyvnek látszó füzetnek a gerincén láttam, hogy Hunyadi János. Hát rettenetesen megörültem, azt hittem, hogy végre valami magyar nyelvű könyv. Gyorsan kihúztam a könyvet, belenéztem, kiderült, hogy a Hunyadi János keserű víznek a francia nyelvű prospektusa is ismertetője volt. Én mindig arra készültem, hogy hazajövök, de hát addigra az édesanyám egyedül maradt, az rokonok közül senki nem maradt, meg az édesapám is meghalt, úgyhogy arra már nem vállalkozhattam 28 éves koromban, hogy elkezdjem az orvosi egyetemet, ami körülbelül 5-6 év lenne, és az orvosi egyetem mellett nem nagyon lehet dolgozni és valami mást keresni, úgyhogy beiratkoztam akkor rögtön a bölcsészetre, különböző nyelveket vettem föl, meg irodalmat, meg filozófiát, mindenfélét, és közben aztán ez egy külön történet, hogy hogyan a Szabad Népnél helyezkedtem, lettem újságíró, a külpolitikai rovat munkatársa, és ott az volt az elv, hogy nem az a fontos, hogy milyen diplomája van valakinek, hanem az, hogy mit tud, és hogy mint külpolitikai újságíró fontosabb az, hogy én sok nyelven beszélek, mint az, hogy nekem diplomám legyen, úgyhogy nem kaptam soha szabadságot, késő éjszakáig dolgoztam benne a szerkesztőségben, úgyhogy az is abban maradt, úgyhogy a világtörténelem mindig beleszólt, alakulása mindig beleszólt az egyetemeimbe, úgyhogy így aztán végül is nem lett diplomám. Pár évig ott dolgoztam, mint külpolitikai újságíró, aztán mint éjszakai olvasószerkesztő, és ott a szerkesztőségben ott ismerkedtem meg Fehér Klárával, aki akkor már nagyon népszerű és ismert riporter volt, és összeházasodtunk. Hogyan lett kommunista belőlem, hogy az ottani tapasztalataim alapján, ahogy láttam az ottani életet, ahogy láttam az angolok és a franciáknak a gyarmati politikáját és egyebeket, én nekem szent meggyőződésem volt, és egy néhány barátomnak, akivel nagyon jóba voltam, azokkal együtt az volt a meggyőződésünk, hogy hát a kommunizmus az lesz a megoldás, az egész világnak és a világ békéjének a jövője és a megoldása, úgyhogy hát a katonaságnál hivatalosan semmiféle politikai tevékenységet nem lehetett végezni, de a kommunisták természetesen ilyen illegálisan és titokban nagy propaganda munkát végeztek és propaganda tevékenységet végeztek, úgyhogy ebbe én is részt vettem, és hivatalosan is már mint nem a parancsnokság részéről hivatalosan, hanem a kommunista párt részéről hivatalosan 1943-tól tagja voltam a palesztin kommunista pártnak. Szóval nem véletlen volt, hogy a Szabad Néphez kerültem, ami a kommunista pártnak a központi lapja volt, és hát úgy éreztem, hogy hát az életem meg van oldva, és hát akkor jöttek azután a kiábrándító későbbi évek, a Reichper, amikor hát nem azt mondták, hogy hát én 43 óta kommunista párttag voltam, hanem azt, hogy imperialista hadseregbe szolgáltam, és hát hogyha mint imperialista
kémét küldtek engem vissza, úgyhogy elbocsátotta, elküldtek a szabad néptől, egyik helyről a másikra kerültem, de szerencsére én megúsztam, mindig szerencsé volt, megúsztam, végül is nem csuktak le, és hát Klári megbetegedett, ő is ott hagyta a szabad népet, de ő akkor már mint író, és népszerű volt, és ismert volt, úgyhogy mi így valahogy átvészeltük azokat az éveket, és 56 után akkor mi semmiképpen nem akartunk visszalépni az újjáalakult pártba, az MSZMP-be, és úgy nekem felajánlották azt, hogy a Szabad Nép külpolitikai rovat vezetője lehetek, vagy pedig valamelyik amerikai, vagy valamelyik másik ilyen tudósítónak kiküldenek, ha visszalépek a pártba. Klárinak felajánlották, hogy a Nőklapja főszerkesztője lehet, vagy valami más állást lehet, és behívták egyszer a Gyorskocsi utcába a rendőrségre, és elé tettek két papírlapot, és mondta ott egy, nem tudom, egy százados vagy őrnagy, akihez behívták, hogy hát nézze meg, itt van két papírlap, az egyiken vannak azok az állások, amik között választhat a Nőklapja főszerkesztése, vagy a Szabad Népnél rovatvezető, vagy főmunkatárs, meg ilyenek. A másikon sajnos azoknak az íróknak a névsora van, akiket sajnos ma éjszaka le fognak tartóztatni. Hát magán múlik, hogy melyik lapra írja rá a nevét. És akkor mondta Klári, hogy hát ő nagyon sajnálja, de ő nem akarja ezt aláírni, mert próbált mellé beszélni, hogy hát az író az ugye az olyan bohém természetű, aki nem megbízható, és hogyha eszébe jut valami, akkor nem a pártmunkáját végzi, hanem a regényén dolgozik éppen, és nem csinál. És akkor mondta az a tiszt Klárinak, hogy hát ugyan kérem, hát ez csak mellébeszélés, hát ez duma, tudom, hogy ez nem így gondolja. Mondja meg őszintén, miért nem akar visszalépni a pártba. Azt mondta Klári, azért nem, mert én már nem hiszek ebben. És kérdezte is, hogyha behívjuk a férjét, és őt megkérdezzük, azt mondja, hát neki ugyanaz a véleménye, mint nekem. És szerencsére ezzel valahogy megúsztuk. Lehet, hogy az ő népszerűsége is hozzájárult, hogy nem akarták mégse lecsukni. Úgyhogy mi szerencsésen hát ebben a későbbi korban, ugye az Acél Györgynek a irodalom politikájában volt ez a három T, a tiltott, tűrt és a támogatott, a tűrt és a tiltott. Hát ebből mi szerencsésen a középső csoportba tartoztunk, soha több. Hát előtte, 53 előtt, vagy 54 előtt Klárit, sőt gyakorlatilag 56-ig Klárit minden létező akkori kitüntetéssel elhalmoztak. Az elsők között volt, aki József Attila díjat kapott, az elsők között volt 48-ban, aki népköztársasági, nem tudom én, micsoda rendet, vagy micsodát kapott, szóval mindenféle kitüntetéssel elhalmozták, és 56 után haláláig soha többé semmi, pedig hát akkor jelentek meg az igazán népszerű, igazán jó könyvei, színdarabjai, mint a Nem vagyunk angyalok, amit 11 országban játszottak, de soha hivatalosan egy jó szót többé nem kapott, de megtűrtek minket, és léteztünk, és boldogok voltunk így. Nagy összevisszaság volt, de sok minden van itt. Foglalj helyet. Gyújt csak villant, vagy? Hát össze.
össze-visszaság van, majd meglátom, hogy mit és hogyan találok. Ez az első, ami mindjárt a kezembe akadt, ez a papámnak a egyetemi indexe, és itt, látod ezt, itt vannak a Dr. Ötvös Lódán. Ezek a nevek mind ma már utca nevek. Ez a következő egyetemi indexem, a Hajfai Műegyetemnek az indexe, héber nyelven. Itt van László Nemes. Ilyenje sincs sok írónak Pesten. Itt vannak a vizsgázásoktól aláírások. Ez az. Itt van. És itt benne van az is, hogy magyar vagyok, Hungarian. Egyébként nem volt rossz dolgunk, amikor jó dolgunk volt. Nézd meg, azt mondja, ez a 5-4 Field Survey Company, Royal Engineers, Christmas menü, ez a, hiszem, Egyiptomban 1942-ben, és nézd meg, hogy micsoda közkatonáknak, micsoda karácsonyi menünk volt. Hát miután mi századunknak volt nyomdája, mi mindent, nálunk mindent szépen kinyomtattak. De mivel nincs tökéletes bűntény, mindenbe csúszik valami hiba, ezt én is csak a háború után vettem észre, ezt gondosan kitörölték itt a katonakönyvembe, hogy magyar a nemzetiségem, és hogy Magyarországon, Budapesten születtem, ezt kitörölték, hogy ne legyen valami baja a szüleimnek, viszont azt nem vettem észre, ők se vették észre, én csak a háború után, egyszerűen hát a fene lapozgatja a katonakönyvét, a háború után vettem észre, hogy itten van egy olyan szakasz, hogy a halála esetén ki a legközelebbi hozzátartozója, akit értesíteni kell, és itten benne van, hogy Father Dr. Dávid Nemes, cím Népszínház utca 24, Budapest, Hungary. Ez benne maradt. Ez a magyar katonai igazolványom, ez csak azért érdekes, mert amikor ezt kitöltötték, és kérdezték, hogy mikor és hol szolgáltam először, és bediktáltam, hogy az angol hadseregbe, akkor mindig megrémültek, nem tudták, hogy mit csináljanak vele. Kihúzták, újra beírták, kihúzták, össze-vissza van firkálva. Hát a fényképre azt szoktam mondani, hogy ezzel a szocialista időkben, ezzel a fényképpel igazoltam mindig a proletár származásomat. Ezt elrakom. Ez a moképnél voltam. Telefonáltak a pártközpontból, és közölték velem, hogy menjek be az akkor alakult népművelési minisztériumba, az a Révai Józsefnek, aki a pártnak hát a kulturális és irodalmi vezetője volt annak az akkor alakult minisztériumába, és ott
a filmfőosztályon jelentkezzek X elvtársnál. Bementem a minisztériumba, ahol X elvtárs barátságosan fogadott, és azt mondta, hogy azzal kezdte, hogy hát az elmúlt héten a MOKÉP-nek, tehát a mozgóképügye üzemi vállalatnak a teljes vezetőségét sajnos le kellett tartóztatni, a vezérigazgatót és egy néhány főosztályvezetőt is, mert mindről kiderült, hogy imperialista ügynökök és kémek voltak, és hát az elvtársak most úgy döntöttek, hogy én leszek a film főosztály, a filmpropaganda főosztályvezetője. Mondtam, hogy hát én nem értek a film szakmához. Azt mondták, semmi baj, majd bele fogsz tanulni. Az egyik fő feladatunk például az volt, hogy minden reggel meg kellett nézni a híradót, a heti híradót, és eldönteni, hogy ki van a híradóban látható helyen azok közül, akiket előző nap éppen letartóztattak. De miután ezeknek a neve, egy részüknek legalábbis a neve az újságba se jelent meg, tehát azt nekünk mégis valahonnan tudnunk kellett, valahol értesülnünk kellett, esetleg a párttitkártól, esetleg a szakszervezeti titkártól, hogy Isten ments, benne ne maradjon az aznapi híradóba még egy olyan arc, akit előző nap már lecsuktak. Egy alkalommal én magam is nagy veszélybe, mondhatnám halálos veszélybe kerültem. Abban az időszakban akkor mutatták be a Sztálingrádi csata című szovjet filmet, méghozzá éppen a szovjet filmhétnek a tiszteletére. Tehát az egy nagyon nagy ünnepi alkalom és egy nagyon jelentős film volt. Úgyhogy ezt miután a filmplakátoknak, minden filmplakátnak, a filmnek az úgynevezett eszmei tartalmát is tartalmaznia kell, fel kellett tüntetnie, tehát ezen a plakáton, a Sztálingrádi csata című film plakátján az útjelző táblán fölül volt egy szétlőtt rohamsisak, és a rohamsisak tetején egy kis horogkereszt, ami jelképezte, hogy itt a náci hadsereget lőtték szét a csata folyamán a győztes szovjet csapatok. Meg is jelent a plakát a budapesti utcákon, és másnap közölték velem, hogy az ügyészség vádat emelt ellenem fasiszta propaganda címén. Ugyanis volt egy olyan rendelet vagy törvény, ami megtiltotta a fasiszta jelképeknek a nyomtatásban való közlését. És az volt a szerencsém, hogy miután Révai Józsefnek, aki a kulturális minisztériumnak volt a minisztere, és hát az ország kulturális életének a vezetője és irányítója volt, annak az íróasztalára került valahogy minden olyan irat, vagy minden olyan határozat, ami valamilyen módon kultúrával összefüggött. És miután ez a Sztálingrádi csata című filmmel függött össze ez az ügyészségnek ez a határozata, hát ez is oda került az ő asztalához. Most és amikor elolvasta az asztalán ezt az ügyészségi határozatot, akkor a maga impulzív módján a töltött tollával áthúzta, és ráírta, hogy ez egy marhaság. Márpedig, hogyha a Révai József miniszter valamire azt mondja, hogy ez egy marhaság, akkor ezt az ügyet meg kell szüntetni. Úgyhogy ez volt az óriási szerencsém, és így úsztam meg. Megint
jelentkezett a pártközpontból a telefon, a telefonon az a nem túl barátságos, de rendkívül határozott női hang, és közölte velem, hogy az elvtársak úgy döntöttek, hogy én ezentúl nem a Moképnél fogok dolgozni, hanem a akkor induló irodalmi újság szerkesztőségébe, ott leszek olvasó szerkesztő és főmunkatárs. Hát ennek rettenetesen megörültem, egyrészt ez azt jelentette, hogy valamilyen módon visszakerülök a sajtóba, visszakerültem a sajtóba, és hát az irodalmi újság aztán idővel tényleg az 56-os időkig a legszínvonalasabb és bizonyos szempontból a legdemokratikusabb és legnépszerűbb újság lett. ...1989 vége felé volt valamilyen fogadás valamelyik követségen, és ott bemutattak engem az angol katonai atasének, a brit katonai atasének, egy Davis nevű ezredese, csak úgy beszélgetés közben, hogy egy magyar író, aki angolul is beszél, úgyhogy egy pár szót beszélgettünk, és hirtelen nekem egy ilyen ötletem támadt, és azt mondom neki, hogy tudja a ezredes úr, hogy ő felsége kormánya, Her Majesty's Government owes me four medals, hogy ő felsége kormánya, királyi őfelsége kormánya tartozik nekem négy kitüntetéssel, a medáliával, éremmel. Azt mondja, hát az hogy lehet? Mondom, hát ez csak úgy viccből mondta az egészet, mondom, hát az igazság az, hogy én több mint öt évig az angol hadseregben szolgáltam a háború alatt, mint önkéntes, és mondtam az ezredesnek, hát ő sokkal fiatalabb nálam, nyilván nem emlékszik arra, de azért tudja, hogy a háborúban Angliában is fémhiány volt, és nagyon spóroltak a fémmel, úgyhogy a katonák, akik kaptak valami kitüntetést, nem kapták meg magukat az érmeket, csak a szalagokat kapták, azzal, hogy majd a háború után mindenki megkapja a hozzávaló érmeket is. És hát utána, a háború után én hazajöttem Magyarországra, és hát itt a rákosista, meg sztálinista időkben, hát eszem ágában nem volt bementi az angol követségre reklamálni a kitüntetéseimet. Azt mondja, hát hogyha maga, tudom-e, hogy melyik századnál és mikor vonultam be, és mi volt a katona számom, mondom, hát persze, hogy tudom, hát ilyesmit az ember soha nem felejt el. A katona számomat pedig, hát ami a dögcédulámon 5 évig a gyakamban lógott, azt az életemben nem felejtem el. És azt mondja, hát mondja meg nekem, és utána fogunk nézni, azt mondja, hát akkor ezt magának meg kell kapni. Azt mondja, hát igaz, hogy van nálunk bürokrácia a minisztériumban, amíg azt ennyi idő után kikeresik, de biztos, hogy meg fogja kapni. És fölírta, bediktáltam a számot, 2793, és a helyet, és az időpontot, és hogy milyen egységnél voltam, és aztán elmúlt másfél év, vagy majdnem 2 év, rég megfeledkeztem az egészről, egyszer csak telefonáltak a brit nagykövetségről, hogy megérkeztek a kitüntetések, és mikor tudok bemenni, hogy hivatalosan, ünnepélyesen átadják nekem. Úgyhogy megállapodtunk egy időpontba, és kiderült, hogy ők ebből nagy ügyet csináltak, hogy egy magyar író 40 év után megkapja az angol háborús érmeket, és hát ott volt pezsgő, meg duma, meg ilyesmi, és kihívták még a híradót is, úgyhogy a esti híradóba szerepelte, hogy megkaptam ezeket a kitüntetéseket, úgyhogy Klárival nevettünk azon, hogy akkor már 40 éves írói munkásságunknak nem volt akkor a visszhangja, mint ennek a hülyeségnek, hogy megkaptam a négy, és akkor ott készült ez a fénykép.
ez a Davis ezredes, és hát megkérdezte, hogy megengedem-e, hogy feltűzze a ruhámra a kitüntetéseket, és akkor ezt feltűzte, itt a királynő, és itt van Klári mögöttem. Mire viszont valóban büszke vagyok, ha megtalálom, itt van, ez lesz az. Nem ez a... Ez valami köztársasági aranykeresztérem, vagy micsoda. De nem ezt akartam mutatni, hanem... bepiszkolódott. Ezt a 80. születésnapomra kaptam, azt mondja, hogy Nemes László 80. születésnapján a irodalmi és műfordító, írói és műfordító munkásságára, ez a Magyar Köztársaság elnökének személyes aranyérme, és ezt a Göncz Árpádtól kaptam. Azért vagyok rá büszke. Mielőtt nyugdíjba mentem, a Nagyvilágnak voltam az olvasó szerkesztője, és ő, mint műfordító, nagyon sokat dolgozott a Nagyvilágnak, úgyhogy nagyon sokszor ült az íróasztalom mellett, együtt megbeszéltük a munkát, meg hát olvasta a könyvkap, mert a könyveimből is adtam neki mindig tisztelet példányt, úgyhogy nagyon szép leveleim is vannak tőle. Öt éves korom után akkor mentem újból fixálásba a Nagyvilág című folyóiratnak, lettem az olvasó szerkesztője. Öt évig dolgoztam ott, és onnan mentem végleg nyugdíjba, és hát azóta mind a ketten lényegében írtunk, illetőleg hát Klári már sajnos nem nagyon sokáig, mert ő 1996. szeptember 11-én meghalt váratlanul, és egy ideig egyedül maradtam, és aztán később hát egy régi kedves barátnőnkkel, aki ugyancsak megözvegyült, összekerültem, és hát ő máig is szerető feleségem, és hát 92 éves koromban már egyedül nem is nagyon tudnék meglenni ő nélküle. Thank you.